Rolixot több mint 250 000-en követik a YouTube-on, nagy részük kisgyerek. De vajon tudják-e, hogy a háttérben milyen szálak forognak? Tudnak-e arról, hogy Rolix hány embert vert át, mind bizalmilag, mind pénzterén? Tudják-e, hogy mi az igazság Rolixról? Figyelem, a neked.hu a videó készítése óta bezárt. A neked.hu két online kurzus hirdet, az influencer és a youtuber képzést. Ezek a kurzusok fejenként 50 000 forintba kerülnek, de itt a nagy dél, hiszen ha egybe veszed meg a kettőt, az csak 80 000. Nyilván nem kell mondanom, hogy ez nagyon sok pénz. Erre rátesz, hogy minden információt megtalálsz az interneten ingyen és bérmentve. És erre még ki is tér a gyakran feltett kérdések résznél. Az ellenérve pedig az, hogy oldalak és videók százaiból hasznos alapinformációkra lehetsz, de rengeteg időt és energiát veszíthetsz a kereséssel. Tehát a Rolix számára az idő spórolása megér 50 000 forintot. Úgy, hogy olyan YouTube csatornák, mint például Szabó Viktor, ezeket ingyen megtanítják neked. Nem tudom, mit kell látni, szóval ki tudom találni, hogy mit kell látni, de talán elfért volna egy-két vágókép, nem tudom, hogy erről mennyi fel. Ezek mellett Rolix ingyen odaadta két youtubernek, Matyalatnak és Zsomacnak a kurzust. Mind a kettejük azt mondta, hogy jó, hát akkor biztosan jó, nem? És itt van elásva az, ami nagyon sok ember észre se vesz. Ha valamiért ennyi pénzt kiadsz, az a minimum, hogy jó legyen. Persze a vásárlók véleménye nincs kint az oldalon. Fura, nem? A kurzusát a nagyrészt kiskorú követőtáborának hirdette egy YouTube videóban, és a weboldalán le van írva, hogy akár 10 éves kortól lehet videózni. Ez egyértelműen a gyermekmanipulatív marketing jele. Továbbra is szeretném kihangsúlyozni, hogy úgy gondolom, hogy ez a pénzről szól Rolix is úgy adja elő. Nagyon jó, tehát mindenképpen 10 évesen a legfőbb célod az életben az legyen, hogy minél több pénzt szedjél össze már ennyi idősen. De ez ellen azzal védekezik, hogy a gyereknek úgyis meg kell kérdezni a szüleit, mielőtt megveszi, ami nem igaz, a gyerekek kiszámíthatatlanok, és akár el is vették engedély nélkül a szüleik kártyáját, mint ahogy az jó pár évvel ezelőtt a Fortnite-tal is volt. A csomagokat pedig már vagy fél éve nem lehet megvenni, és már vagy fél éve az van írva az oldalra, hogy júniusban minden újra elérhető lesz, ami nem igaz. A Mesterfokon Klub egy zárt körű Discord szerver volt, ahová úgy juthattál be, hogy megvetted az úgynevezett Mesterfokon párnát, egy 5000 forintos párnát, ami mellé kaptál egy kódot, amivel beléphettél. Egy olyan közösség, egy olyan hely, ahol te új barátokra, motivációra lehetsz. Te is beszélhetsz, játszhatsz, sőt még találkozhatsz is velem, illetve ahol neked jó pár titokkal is kedvezek, éppen most indult meg, 10 másodperce. Ezen a szerveren nagyrészt kisgyerekek voltak, az átlagos Rolix nézők, akik még helyesen sem tudták leírni a nevüket. Alapból a szerveren csak a FireMC szerveréről áttett csapattagok voltak moderátorok, de ők semmit sem tettek, így a szerveren semmilyen felügyelet nem volt. Aki vett egy Mesterfokon párnát, az be tudott lépni a Mesterfokon Klub Discord szerverre. Én bejutottam abba a szerverbe, mert az egyik ismerősöm nem kellett a kártya, és odaadta nekem. Észrevettem azt, hogy ha szétkáromkodom a kurva anyámat azon a szerveren, akkor senki nem állít meg, mert FireMC stoffok voltak a moderátorok, FireMC developerek azon a szerveren, és konkrétan semmit nem csináltak. Leszarták az egész szervert, senki nem foglalkozott vele. A Rolix nézők beszélgettek egymással, és kész. Ezután Rolix felvett néhány moderátort, egyeseknek admint is adott. Olyan emberekről van szó, akik még a valóságban egyszer sem látták egymást, és Rolix-szal is alig beszélgettek. Elkezdett a volt szereplő klubtagoknak adni staffrangokat, mint például Cirmosnak, Setőfi Pándornak, Sebernek, és szerintem ez elején még ennyi. Seber volt a developer, és Cirmosék, meg a többiek meg moderátorok voltak. A szerver egy darabig elfutott úgy, hogy konkrétan Seber és Cirmos vezérelte az egészet, majd egyik nap belépett a szerverre Nóna, akit Cirmos ismert, és valahogyan bekerült az admin csapatba. Ő volt így a harmadik legmagasabb rangú a szerveren, volt Rolix az első, Seber a második, és harmadik Nón.
A szervernek viszont nem lett happy endje, és még tavaly feltörte a Gang Squads, egy discordos hacker csoport, akiknek ugyanaz az ember a vezetőjük, aki az Elkréta iskolai rendszert feltörte még tavaly. Savarim, vagy közismertebb nevén Gangmaster. A szervernek Known fejlesztett egy botot, amivel kezelhették a bejelentkezést a kód beírásával, viszont valaki kiszivárogtatta a bot tokenjét, ami olyan, mint egy sima felhasználó jelszava. A szervernek, bár bezárt, elvileg még tavaly nyáron újra kellett volna nyitnia, viszont ebből nem lett semmi, sőt a párna még ebben az évben nyárig fent is volt a Rolix MC shopján, és bár az volt a párna mellé írva, hogy a Mesterfogon klub tagság jelenleg szünetel, egyik vevő sem kapta vissza a pénzét, és azt sem tudták, hogy lesz-e valami a szerverből újra. Az egész témáról készített Cirmos, egy Mesterfokon tag, egy videót, amiben elmondja, hogy a klubból nem lesz semmi. Utoljára, amikor Rolix-szal beszéltünk, úgy volt, hogy nyári szünet elején nyitunk. Azonban ez sem történt meg. Ebből a videóból megtudjuk, hogy Rolixnak semmi kedve nem volt újraéleszteni a szervert, és ezt még jobban megerősíti a videó alatti kommentje. A videó is rávilágított, hogy biztonsági okokból nem nyithattam per nyithatom újra a klubot. A Discord biztonsága egyszerűen nem alkalmas a feladatra. Nem vállalható felelősség ennyi emberért egy olyan közösségben, ahol ezek elkerülhetetlenül előfordulnak. Értesültem az újranyitós próbálkozásokról, és szívesen be is léptem volna egy más által létrehozott klubszerverre, ám tudtam, hogy abban a pillanatban újra lecsapnának a rossz akarók. Ezért vagyok én, mint Rolix, tehetetlen. Ez az, amit igazán sajnálok. A szerveren még nagyon sok dolgot ígértek, például azt a Minecraft modot, amivel Rolix felvette a cinematikus klipeket a videójába. A FireMC-n egy külön economy szervert ígértek még csak a klubtagoknak, és egy külön Skywars per Bedwars lobbit szintén csak a klubtagoknak, ami félig-vedig be lett tartva, csak akkor tudtak felmenni a klubtagok, amikor Rolix-szal játszottak. Szintén a szerveren le lehetett tölteni a Mesterfokon világait, ez félig-meddig lett betartva, néhány részt nem lehetett letölteni. És itt meg is lehetett találni a Mesterfokon világnak a seedjét. A FireMC még olyan 2018-2019 körül nagyot ment, ugyanis az egyik alapító Rolix volt, és folyamatosan hirdette a szervert a videók formájában. Csak azon a szerveren játszott. Mesterfokon sorozata is egy ideig többjátékos módban játszott néhány klubtaggal. Mivel Rolix ezen nagyon fennakadt egy régebbi videóban, fontos kiemelnem, hogy Rolix már nem a FireMC tulajdonosa hivatalosan. Ettől függetlenül a Discord szerverükön még mindig van rajta tulajdonos rang, ami egyértelműen azt jelzi, hogy van valamilyen fontosabb szerepe még a szerver vezetésében. Sőt, még a weboldalon is fent van, mint alapító. Ennyi marketing! És a szerveren is van admin joga. Rolix heti beszélgetést és játékokat ígért a szerver tagjainak, viszont egy idő után feledésbe merett az egész, és Rolix olyan magasról leszarta, mint az origó, a hírek hitelességei. A szerverrel nem foglalkozott, ritkán beszélt chaten, és a staffokat is csak az alapján választotta ki, hogy mennyit beszéltek. Amikor a szervert feltörték, Rolix nem volt hajlandó pénzvisszatérítést adni senkinek sem, és ha írt valaki az MC Shopnak levelet, csak azt a választ kapták, hogy nem tudnak a szerver újraindításáról semmit. Ezek mellett, nem tudom, hogy Rolixnek ehhez mennyi köze van, a FireMC-n történt adatszivárgást hivatalosan senki sem jelentette be. Törvény szerint, ha egy online adatszivárgás történik, amiben személyes adatokat találtunk meg, akkor a cég köteles jelezni az incidenst a NAI-nak, azaz a Nemzeti Adatvédelmi és Információszabadsági Hatóságnak. Az adatszivárgásban benne volt az összes eddig megbüntetett játékos IP címe és neve. Rolix feltehetőleg feljelentette a hackereket rendőrségen, de erről nincsen sajnos több információ. A GDPR azt a követelményt támasztja az adatkezelővel szemben, hogy az adatvédelmi incidens indokolatlan késedelem nélkül és a lehetséges legkésőbb 72 órával azután, hogy az adatvédelmi incidens a tudomására jutott, jelentse be az illetékes felügyeleti hatóságnak. A FireMC-t a Mojangnak már jelentettem, ne aggódjatok. Az előző videóban beszéltem arról, hogy Rolix hogyan akart beperelni. Mivel tudni akartam, hogy mit gondolt a videóról, elmentem 2 videós találkozó eseményre. Egy a Lourdi háznál volt, és egy pedig Szlovákiában. De szerintem megérte ennyit utazni. Pirula! Szia, Pirula!
Azután a beszélgetés után, mivel mi voltunk az utolsók a dedikálós pultnál, hogy tudjunk beszélgetni sokat Rolix-szal, hiszen amikor először beszéltünk, a hangfelvétel fájlja korruptálódott, el lettünk zavarva, de nem hagytuk ennyiben. Tennék hozzá, hogy igen, összehasonlítottam a Fidesszel ahhoz, hogy megpróbálja elkusoltatni azt, aki rosszat akar mondani róla. Bevallom, kicsit durva volt egyből a legrosszabbal összehasonlítani, bocsánat. Azért beszéltem itt a kommentről, mert hirtelen az jutott eszembe, hogy a videó végén azt mondtam, hogy te sem mondasz Orbán Viktorról olyat, hogy milyen rossz miniszterelnök, bezzeg, ha én lennék. Én ezzel le is zárnám a vitát, ha egy 8 éves Rolixer Stonefan megtalálja a videómat, mert eddig is megtalálták, nem én fogom megváltoztatni a véleményüket. Nem baj, hogy nézed, de legyél tisztában azzal, hogy mit csinál a kedvenc videósod.